Zigefalu. Ebben a faluban élt egy derékfavágó. Ez a favágó minden nap betért a közeli kis kocsmába, hogy megígyon egy-két picát a nap fáradalmaira. Egyszer, amint betért a kocsmába, összetalálkozott a komával, a sógorral meg a szomszéddal. Hey, Ankor, tudod, hogy a te feleséged a pletykás, hogy még a környéken sincs olyan, de még a faluban se találkoztál. Jó, elismerem, hogy én egy kicsit sokat beszélt, de a főszínek nincs párja. Na de az én feleségem is pletykás, tiétek is az. Az én Júlcsám mindig csak az igazat mondja. Az én Mariskám azt se tudja, mit van velem a pletyka. Az én Sárikám áldott jó asszony, sosem pletykál. Emberek, ide figyeljetek. Én egy nap alatt bebizonyítom, a falu egész asszony a pletykás. Szeretnénk mi azt látni. Ha fogadjuk. Egy liter borban volna estére bebizonyítom, hogy a falu összes asszony egyformán pletykás. Jól van, legyen kocsmáros, eleszaladtam. Hát úgy is lett. Fogadtak egy liter borban, hogy holnap Jankó, hogy másnapra Jankó bebizonyítja, hogy az összes asszony egyformán pletykás. Hazament Jankó, de egy szót se szólt a feleségre. Este szép csendesen lett. Reggel ugye kelt az asszony kiment etetni az állatokat. Janka meg addig bevitt egy tojást a kúnya alá. Megy be az asszony, Jankót még mindig az ágyban találja. Te, Jankó, veszetteremtette a fajtádnak? Hát még most is az ágyban kotolsz? Hasadra süt a nap, te! Az emberek már régen lettek fát vágni, te még mindig itt henyélsz? Jaj, asszonyim, ma nem mehetek az erdőre. Olyan nagy dolog történt velem az éjszaka, hogy nem merem meg elmondani. Hát mondd már meg, mi a felelet veled? Csak nem szellemet láttál? Jaj, de még annál is rossz. Hát nyőj már ki, hogy mi a bajod? Jaj, asszony, nézd csak, ezt voltam az éjszaka. Hű, ez egy tojás! Hallod, ember? De erre pletykál senkinek? Dehogy mondom. Hát amióta a feleségem ősön nem pletykáztam, a világét sem mondanám el senkinek. Na menj csak nyugodtan az emberek. Betvert az asszony a szobában, de mind azon járt az esze, hogyha semmit nem is, de ezt mégiscsak el kell mondani a valakinek. Ezt már mégsem lehet eltitkolni. Veszik aljára a vödröt, megy ki, néz az egyik szomszédba is, másikba is. Hát az egyik szomszédból éppen jön ki az asszony. Te Julcsi, gyere csak ide! Mondok neked valamit. Mit le? Jaj, mi történt nálunk az éjszaka? Micsoda? Jankó toj. Mit csinál? Toj. Hát az mit? Rendes tojás, több tojás. Hát az mennyi? Egyet, nem elég az? Jaj, szomszéd azt mondta, el nem mondja senkinek, mert Jankó engem agyonvág, most mutatta éppen a tojást. Dehogy mondom. Hát milyen jó szomszéd asszonyok voltunk mi. Soha nem pletykáztunk, ugye? Mi aztán nem. Na Isten áldjon! Isten áldjon! Jaj, de a szomszéd asszony gondolját mégis el kell mondania valakinek. Gyorsan bement házba, gyorsan szeretőzködött, a kedvet a nyakába vette, és abban ment a tejjel a szomszéd asszony, a másik sorra messze. Mariskám, itthon vagy! Megyek már, Julis, megyek! Jaj, komolyan, hallottál mi újságban? Micsoda? Jankó 3 tojást
Nincs vége. Hát ez így ment egész nap. Hallottam pletykát egész sorban. A nap végzetében Janko ismét betért a kocsmába. Itt az agy, minden ember van. Emberek, hát miért bámultak rám, mint a boldi az új kapuról? Janko, hát te itt van? Itt, hát hol a súlyba kellene lennem? Azt beszélik a faluban, hogy te százat tojtál, hogy így költötted a sírkeket, hogy 45 ércem, hogy 45 kakasz lett. Hisznek, hogy bétából. Ezt beszélik? Hát ez. Hát ugye figyeljetek címborát. Én egyet toltam Huncutságból, de 99-et a ti asszonyaitok tettek hozzá. Hát egy nappal bebizonyítottam a falu összes asszonya pletykát. Hát ide a liter volt. A kocsmáros a legjobb borából töltött. Ettek, ittak, jól mulattak, és ma is jönnek a